Na dobd ide már. Dob, onnan ide el tudod dobni? Akkor bemegy oda, ne rúgjad, jó? Bemész az árokba. És mehetsz körbe már. Ne tudtad menni. Ez is te. Na most rúgd be. Dobjad, ne rúgj, mert bemegy a szomszéd. Akkor dobd. Rohadt návod. Ajha. Na. Várjál, átdobom. Ez pont nem érik el. Várjál, lehet elérem, várjál már. Már. Na légy hozd be. Csak körbe megy. Mi? Mit csináltam? Gyere be! Gyere hozzá a labdát! No, látsz, elérte. De miért érte? Nem fogok menni. Hozd már belépszes a labdát! De amúgy, ha nem bedobálnád, akkor már úgy nem lenne. Na menj már be. Dobáljátok ki. Hát de minek adod be? Dobáljátok ki. Jó, de ha nem adod be, akkor nem dobjuk ki. Ha berúgod, akkor nem dobjuk ki, csak ha beadod. Na légy ki, mennyire értek. Még egy utolsó. Két felvételre. Egy felvétel jön. Aha, jó. Egy a Peti felvételre, meg a dolgozó. Jó. Anyát szeret. Ezt így hallgassuk. Jó. Jó. Az a labdát. Oké. De ide hozd föl, innen dobd át neki. De amúgy akkor ki fogjuk dobni. Az oldal, itt más föl. Itt más föl, innen dobd, add oda nekem. Na, az nem jó. Aki elég. Nem? Ne, Innen biztos, hogy nem. Te eléred onnan fog. Nagy biztos. Hajrá! Jó, hagyjad már. Hadd hozd be. No, dobjad. Ne, így. Gyere, menj. Ez se éri. Majdnem. Picit erre, magas, meg itt ezek a szaroknak. Ja, belénk állnak, aztán meghallnak. Beáll a bimbomba, nézd meg. De hasadom van az indul. Ja, bocs. Nem merít le. Bírja. Na, Gyere már, egy F1-es, gyere. Oké. Várjál. Második felvételre a Peti még egyszer Be. Csak add ide nekem. lökétek a bokorba. na, add be. Add ide. Adom oda. Jó, gyere, Taki, beledössük a bokorba. Várj. Hülye vagy. Add hát seggembe. Van. Hajdi. Lefi. Vigyázz, nem jön kocsi. Tő. Hát, Láttam. mi? Nem lesz meg a szörnyet az izéjukban, nem féljé. De ne az út közepén álljál. Nincsen kutya. Zárokban nincs kutya. Csak a szörny van. Ott sincs. Kinyomom minden meg. Jó. Jó, akkor nyom ki.